Nintendo bug. Hát mi van Várjatok, olyan is, itt- hogy szaladok, leugrok a hegyről, és aztán megint a hegyen vagyok, és megint le kell ugrani. Nem itt van a Grievous valahol? Itt. De valahol Grimbus? Igen. Grillus. Dorka. Grimbus? Jó, szerintem túlbeszéltük ezt a témát. Nem, pedig pont most jött volna a Green Bus, de én mondtam volna, hogy nem, mert Blue, de jó. Ígérem, ez volt az utolsó. Á, dehogy. Á, dehogy. Tágas égen andalok, tán te vagy én vagyok. Vagy a Kovács Pisti. Á, dehogy. Á, dehogy. Hát, ha volt eddig néző, azt szerintem most vesztettek el. Még amíg itt vagytok, köszönöm, hogy velem tartottatok. Gyertek máskor is. Addigra megkeresed a mute gombot, ami hozzám kapcsol. Figyeljetek, a bal felső sarokba, ha láttok egy ilyet, hogy Cupcake Galaxy, akkor gyertek vissza később. Fussatok, bolondok. Na, itt van. Itt van, Grillus Most Dorka. mi a bajod azzal, hogy Kapi Galaxy? Hát, eddig nem volt semmi. Most már van. Ne hazudjál. Most már. Látom a Várjál, de szemeden most fél perces delay-jel. meg kell most találni a lézerkardos valakit. Az hol van? Egy bárki lézerkardos kell. Itt van, itt van. Jelöltem. Most az olyan messze van? Közelebbinek tűnt, vagy nincs az messze? Ön se tudja. Te most szedsz onnan lézerkardot? Aztán gyere már ide vissza az izéhez. Grillus bácsihoz. De nem akarom odaadni a jézei fagydomat. De miért nem? Egy OP mesterlövész puskát adhattunk volna a Tisnak. Igen. Igen. A lézerkardot beváltja ez a Grievous tábornok. Mint a filmben, Grievous nagy gyűjtő. Igen, és cserébe ad egy általában egy nagyon-nagyon OP Bár egy kék távcsöves mesterlövész fegyvert tudok adni. De én is gyűjtő vagyok. Mondjuk én annyira nem volt gyűjtő, mert még egy darab fegyvert nem gyűjtöttem be sehol. Itt van 2 a lépcső alatt. Melyiket kérjük? De most itt próbálkozok, itt bejövök a volt mezébe, Markithoz, de itt nincs semmi, de van. De tényleg Egy még nincs piu-piu. elfegyon? Most már van egy piu-piu szürke fegyverem, a boldog vagyok. 3 zöldből tudok adni egyet. Csak a kis lézerkardomat ne akarjátok. Meg ez ennek szép a színe. Kinéztem messziről egy aranyládát, erre Platón ott már rácuppant. Az a baj, hogy gyalog azért messze van minden. Ezért jó a lézerkard, úgy egy kicsit gyorsabb. Na most összeszedtem egy mesterlövés puskát, ami igazából... Lehet, hogy majd kitanulom most ezt a sniperezést. Most már van fegyód? Van. Én meg itt szaladok, kis hogy... pisztoly. Várjál. Ilyet? De te most hol szaladsz? Ja, itt vagy. Az ugyanaz a másik, szerintem. Nem sok minden van a házban. Igen, ez az F11D.
Bocs. Nem baj, nem fájt. Kéred ezt helyette? Ezt a... Várja. Ezt. Most belülőttem a saját autómba. Ez jó, Miért? jó. Ezt kéred? Ezt a szkóposat? Milyen Ott szkópos? is. Igen, Ja. igen. Oda vigyem? Ide hozod? Aha. Nem Van egy- látlak, hol vagy. Ja, hátam meg, oké. Köszi. Most már látsz? Egyébként Köszi olyan szépen. furcsa, hogy nincsenek már ezek a lőszeres ládák, mert mindenhol keresem őket. Nekem az a furcsa, hogy mikor szedjük össze a cuccokat mondjuk kocsival, hogy akkor ugye lőszert nem szed össze. Pedig régen ugye sokszor így szedtük össze a lőszert, hogy Igen. elhullott emberek. Valakit lövünk, vagy csak gyakoroltunk? Nem. Csak élvezitek, hogy nem fogy ki a lőszer, mi? Ja, meg az a jó, hogy tényleg a lézerkart se kopik el, szóval. Igen, amúgy itt nagyon durva Mert dolgok szerintem vannak régen ebben a volt az, hogy seasonben. elkopott, vagy legalábbis korábbi kardok elkoptak. Hát persze. Egyedül a Mythic kard nem kopott el, amelyiket a Shoguntól lehetett a szigeten fönt megszerezni még az elején. Attól a bossztól. Ami most az aranypisztolyt, vagy ugye a Mythic pisztolyt adta. És merre menjünk? Hát már mindjárt elülünk valamit. Oda. Én is akarok egy kardot. Legalábbis szeretnék. És elméletileg lehet kapni, mert ott akciós. Ott az a kék fegyó esetleg, kollégának, ott isnak. Aha. Ez egy kék sniper, nem kell? De, én... Zöld helyett biztos jobb. Na. Ja, itt vagy, akkor jökkük. Köszi. Cidius úrnak meg itt megszerezzük a kis kardocskát. Ja, amúgy kár, hogy nem lehet ilyen fénysebességre kapcsolni a kocsival. Vagy valami kis poén, kis geg lehetne benne. Hello. És neked is akkor Ugye kék ti- lesz? Kék lesz, hát most jobbat nem tudok. Mi a baj, szép a színe. Megy a szememhez. Ezt ki kéne egy kicsit jobban gyakorolni majd. Na gyere! Ott vannak a rohamosztagosok. Gyakorolhatsz rá ezzel. Micsoda. Micsoda. Filmbe illő jelenet ez a harc. Jó meglöktelek. Azon gondolkoztam, hogy ez a meglökés, ez akár jóra is használható, nem? Tehát mondjuk belököd a négykézlábas haverodat a körön belülre, nem? Igen. Vagy pedig belököd a négykézláb mászó enemit a viharba. Olyan furcsa még mindig, hogy nincsen lőszer. Ez nehéz megszokni. Egyébként. Miért is itt szedegetném a lőszert, így innen-onnan, mert tudom, hogy ez
Bocsánat. Most láttam, hogy Atiska szomjasél meg itt előttem a italos lehetőséget. Dehogy nyugodtan. Hát de én csak úgy elpazaroltam a semmibe. Úgyhogy nekem nem volt rá szükségem. Én csak lezúztam. Nyugodtan, meg vagy jegyezve. Tehát semmi baj. Valaki mintha rám lőtt volna. Hát azt hittem, hogy Van? te ilyen Jeti vagy, és ki tudod védeni a lövést. Van ilyen? Milyen? Hát, hogy rád lőnek. Ebben a játékban? Nem tudom. Olyan testidegen, nem? Jaja. Na. Neztek. Amúgy kör szempontjában egész jó helyen állunk. A sárga jelölés az semmi más, csak jelöltem a körnek a közepét. Csak ilyen támpont. Tehát, hogy nem az, hogy oda akarok menni, csak hogy ott van a közepe a körnek. Hogy ne menjünk Nem azt, kifelé. hogy oda akarsz menni, de pontosan arra tartasz. Itt, mintha láttam volna valamit. Mármint így italt. Amúgy Attisnak találtam egy nagy fröccsöt. Ah, köszi. Köze. Ledobtam. Ott van. Kivel beszélgetsz itt? Ez mi ez? Ez a Buki? Team leader. Van itt fenn valami kis pajtás. Hallod? Ki van és hol van? Mindjárt halott. Aha, segítettem én is neki. Menő Néhány ez jól a irányzott hangrobbanás lövéssel. is. Ez a kis kék stuki valakit érdekel? Ez a löket, ez óriási. De ez a Bluetooth hangszóró is menő. Bluetooth hangszóró. Hát miért nem úgy néz ki? Bírom, hogy így elfüstölnek ezek a fegyverek. Túlhevülnek a Lősz, sok fénytől. Szisszennek egyet. Valaki egy italt későbbre, rosszabb időkre, bármikor? Hát nekem az a mostani időkre is jó lesz. Nagy Itt lövöldözés itt van a hídnál, Mónika. Meg a szökőkútnál. Zsanett. Milyen szökőkútnál? Nem, ott a hídnál van. Az itókon. Ez? Hát ott előtted, az orrod előtt. Amely... Nekem annyi kellett, amennyit megittam. Mert van egy ilyen szörpös cukim. Ja, jó van. De hogyha fér, akkor eltelted. Most Hát balhé nem van, fér. vagy csak gyakoroljátok az eszközt? Nem, itt van egy balhé arra. van arra fele. Ott már látom a fénynyalábokat is. Meg is indult Ott valaki. valahol. Ott a balhé. És véletlenül nyomtam magamra egy ilyen gyógyítós izét, ne foglalkozzatok vele. Au.
Hát ilyen messziről nem találok egyet se. Én meg látszatra annyira nem lövök rosszul, aztán gyakorlatilag még sincsen nagyon találat. Aha, most egy pajzsot vittem, még egyet. Valaki a Ez bokorba is lesz. Ez az, egyet lelőttem. Hú, de jó voltam. Ilyen nagyon messziről sikerült Nagyon messzi vagy. megaplítani. Hát kösz. Csak ezt a részt fogom föltölteni a TikTokra. Ahogy mondom azt, hogy demencibe vagy? Igen, és azt így végtelenítve. És az lesz a cím, hogy Lord Sidious Mencip. Kedvenc táskája. Lazatáska, mi? A lazatáska, úgy van. Hirtelen kerestem a megfelelő szót, de így tökéletes. Én sorba fektettem itt az embereket, remélem a dolog nem lesz kölcsönös. Ez az. Ó, de fihatalos volt ez a kis csetepaté. Szerintem azért lesz egy pár asszisztom. Kicsit gyorsabban. Köszi. Ez az. Legalább befelé löktelek. Várja már, hol vagy? Itt vagyok mögötted. Tessék. Ne! Pattanjál már fel, Ica. Csak fel ne akadj egy falevélbe. Ilyenkor azzal kell vigyázni. A rendetlenség itt, ha széthagyják a lootokat, meg itt. Egyébként arra jöttem rá, hogy ez a fegyver, ez jó. Ez a DLT-19 Blaster Rifle. Ja, most én vezetek? Hát ha te ültél be Aha. oda, akkor igen. Bocsi, nem Várj, akartam. valami nagy Nem harcok baj. mennek valahol. Ti fölmentetek a szigetre? Vagy Nem. Vagy nincs is itt sziget? Júj. Csúnyán Nem, kapom itt- itt. Én üdöm az X-szárnyúnak ezerre. Tessék bepattanni, jó? Na, itt most harc van. Tessék beszállni. Utolsó felszólítás. Mindjárt kilövik a... Még nagyon ejtőernyőznek. Leöttek. A fénykardozás, ez nagyon egy lassú dolog. Itt egészen közelről lehet csak eredményeket elérni. Ó, basszus. Én mondtam, hogy szálljál be. Mármint a kocsiból szedték ki kollégát, vagy... Igen, kocsiból. Sidiusnak. Mibe segít a beszállásba, hogy a kocsiból kiszedni? Sidiusnak mondtam, hogy szálljon be. Ja, hogy még ott tartunk? Már rég úr. Egyébként a védekezer elvileg elüti a lövést, hogy azt hiszem... Van ilyen funkció. Igen. Ez a filmekben is jól működik. Nem 100%-os védelem, mert hát ezt is jók legalább is elmondják, hogy olyan nincs. Ojjajjajjajjajjaj. De semminél több. Hát. Hát, Gyuri! Megérkezett Belizár.